Sziasztok, Petra vagyok, és ez az Easy Hungarian magazin. Ebben a videóban a sportról mesélek, és arról, hogy a gyerekeknek ez miért nagyon fontos, és miért jó ez az államnak, az országnak is. Ezt a szöveget az Easy Hungarian magazinban is elolvashatod. Nézd meg a patreon.com/Easy Hungarian oldalt, és legyél te is magazinolvasó. Mielőtt a témáról beszélek, itt van néhány kérdés. Miközben hallgatod a szöveget, próbálj meg válaszolni a kérdésekre. Az első kérdés. Miért mozgunk keveset? Az egyesületekben és klubokban miért fontosabb a versenysport? Miért nehezebb amatőrként sportolni, mint profiként? Hogyan lehet a sporttal integrálni a nehéz helyzetű gyerekeket? Ezek a kérdések, és most lássuk a szöveget. Sok sport, több GDP. A mai modern világban óriási probléma az, hogy nagyon sokat ülünk. Már nem futunk a mamut után, nem dolgozunk a kertben naponta több órát, és nem kell minden nap 4 kilométert sétálnunk az iskolába. A legtöbb ember egész nap egy íróasztalnál ül, és csak nagyon keveset mozog, keveset sportol. Pedig tudjuk, hogy a sport és a mozgás segít egészségesnek maradni. Fontos, hogy már gyerekkorban természetes legyen a rendszeres mozgás. A legtöbb szülő azt szeretné, hogy a gyereke rendszeresen sportoljon, jól érezze magát, együtt legyen más gyerekekkel. Sajnos azonban Magyarországon a versenysport sokkal fontosabb a tömegsportnál. Az egyesületeknek és kluboknak általában az a fontos, hogy a gyerekek versenyezzenek és eredményesek legyenek. Ez azért van, mert az állam a versenysportot és főleg az olimpiai sportokat támogatja. Ha valaki, akár felnőtt, akár gyerek, amatőrként szeretne sportolni, általában sokkal nehezebb dolga van, mert mindent saját magának kell finanszíroznia. Fizetni kell a terem bérleti díját, a felszerelést. Természetesen a családi programokat is lehet úgy szervezni, hogy rendszeresen csináljunk valamilyen aktív dolgot. Például hétvégén lehet kirándulni vagy biciklizni. Viszont ha egy gyerek más gyerekekkel együtt jár sportolni, rengeteg dolgot tanulhat az emberi kapcsolatokról és a munkamorálról is. Ha sokan sportolnak, az az államnak is jó lehet, hiszen az egészséges emberek többet és hatékonyabban tudnak dolgozni, így több GDP-t tudnak termelni. A tömegsportnak fontos társadalmi szerepe is lehet, mert a sporttal lehet integrálni a nehéz helyzetű gyerekeket. Ha rendszeresen sportolnak, akkor olyan értékeket tanulhatnak meg, mint például együttműködés és fegyelem. Azt is megtanulják, hogy ha keményen dolgoznak, akkor fejlődnek, és ez később a munkaerőpiacon is fontos lesz. Értetted a szöveget? Nézzük a kérdéseket még egyszer. Miért mozgunk keveset? Általában egész nap az íróasztalnál ülünk. Nem kell futni a mamut után, nem kell sokat sétálni, stb. Az egyesületekben és klubokban miért fontosabb a versenysport? Azért, mert az állam a versenysportokat támogatja. A klubok akkor kapnak pénzt, ha a gyerekek versenyeznek és eredményesek. Miért nehezebb amatőrként sportolni, mint profiként?
Az amatőr sportolónak mindent saját magának kell finanszíroznia. Fizetni kell a terem bérleti díját, a felszerelést. Hogyan lehet a sporttal integrálni a nehéz helyzetű gyerekeket? A gyerekek fontos értékeket tanulhatnak meg, mint például együttműködés és fegyelem, és azt is, hogy ha keményen dolgoznak, akkor fejlődnek. Te is sportoltál, amikor gyerek voltál? És a te országodban, vagy a te kultúrádban milyen lehetőségek voltak, vagy milyen lehetőségek vannak, ha egy gyerek sportolni akar? Írd meg ezeket kommentben. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, és ha szeretnél több videót, akkor gyere és legyél magazinolvasó. A linket megtalálod a leírásban.